Füle Lajos, ha csendben lennél, ha csendben lennél, lenne rá okod, te felfigyelnél, mint a pásztorok. Ők hallottak és láttak, mert lehet az éjszakában angyaléneket hallani, csak a lélek csendje kell hozzá. Mikor nem ember énekel, mikor felülről jön az üzenet, mikor valaki nyitja füledet, s az ég, a föld, a lélek, az anyag beszélni kezd mind. Vagy visszhangot ad. Ha csendben lennél, szinte hallanád a molekulák termikus zaját. Sőt, hallanád a földi zaj helyett égi ígét és angyaléneket, szívig elérőt és csodálatost. S véget nem érő ünnep jönne most. Vasárnap délután, nézd, mindent elborít az a hó. Mit vártunk lent a sár helyett? Megjött a hóesés, és aki égre néz a szemét, nem tudja nyitva tartani, mert a hó vastagon kavarog. Végre az, az, amit akarok. Ez egyszer az, amit akarok. Eljött és vastagon kavarog. Vasárnap délután, és semmi lárma nincs, csak neszek, és gázolsz kristály szőnyegen. S ahhoz, hogy így legyen, várnom kellett nekem sár helyett, nagyon kívánni hóesést. Hát megjött, gazdagon kavarok. Ez egyszer az, amit akarok. Végre az, az, amit akarok. Eljött és gazdagon kavarok. Ba-da-da.
vasárnap délután. Várost hódítani, gyere el, mert végre itt a hóesés. Vártunk rá eleget, megjött a sár helyett, s a szemünk nem tudjuk nyitva tartani. Mert a hó vastagon kavarok, végre az, az, amit akarok. Ez egyszer az, amit akarok. Eljött és gazdagon kavarok. Szeretettel köszöntöm a szatmárcsekei, a tiszakúródi és a tiszacsécsei gyülekezet tagjait, és mindazokat, akik megtekintik ezt a felvételt. Az elmúlt esztendő karácsonyán még nem sejtettük, hogy ebben az évben nem a megszokott módon ünnepeljük a mi Urunk megtestesülésének ünnepét. Voltak terveink és álmaink, hogy hogyan tegyük szebbé mostani templomi karácsonyunkat. Mindezeket most félre kell tegyük. Ezen a videófelvételen keresztül kívánunk minden kedves testvérünknek áldott karácsonyt, és egyben arra kérek mindenkit, még ha kissé illúzió rombolóan is hangzik, hogy amikor már kellőképpen elkezdenénk sajnálni magunkat, hogy idén nem gyűlhetünk össze a templom falai között, tegyünk egy lelki utazást az első karácsony helyszínére. Betlehem, istálló, szegénység, kiszolgáltatottság. Ugye? Nem is volt olyan egyszerű a helyzet. Még nem volt glória, csak egy egyszerű istálló. Tele van váratlan fordulatokkal, kiszámíthatatlan helyzetekkel. És most tegyük emellé, a kép mellé azt a körülményt, amilyen körülmények között ezt a felvételt nézzük és hallgatjuk. Sok helyen együtt a család, terített asztal, finom illatok, csendes éjszaka. Pedig ma is sokan kiszolgáltatott helyzetben ünnepelnek. Szegénységben, kórházi ágyon, vagy kórházi ágy mellett. Ahogy Bereményi Géza írja, karácsonykor egyedül. Sokan most így vannak. Ezt a szentséges éjszakát használjuk arra, hogy lélekben szolidaritást vállalunk minden beteggel, szenvedővel, gyászolóval és magányossal. A születést ünnepeljük ezen az estén, mégis körbeveszi a világot és bennünket is a halál fájdalmas ténye. Pedig most ünnepelnünk kellene. Nem bezárkózni, hanem ajtót nyitni a világ és egymás felé. Bármennyire is furcsán hangzik, de még ebben a nehéz helyzetben is meg tudjuk ezt tenni. Hogyan tudunk ünnepelni? Úgy, hogy ezen az estén elfelejkezünk magunkról. A szeretetnek tudnélik ez a legszebb dimenziója. Mint ahogy egy édesanya, amikor gyermekét világra hozza. Elfelejkezik magáról. Most nem én vagyok a fontos. Ennek a karácsonynak talán az a legnagyobb üzenete, ha elkezdünk másokért élni. Most igazán látjuk és tudjuk, hogy mennyire törékenyek is vagyunk. És valóban csak a tegnapi nap a miénk. Éppen ezért, amíg úton vagyunk, tanuljuk meg Istentől, milyen lehet másokért élni. Milyen lehet elfelejkezni magunkról? Neki nem a körülmények voltak fontosak, mint sokszor nekünk,
hanem hogy földre hozza az eget. Vagyis van visszaút az ember számára az Istenhez. A szakadékot most már összeköti egy híd. A Szent Háromság második személye, a Fiú. Gyermekként jött közénk, és íme újjá alkotott mindent. Vas Albert karácsonyi meséjéből olvasok föl egy rövid részt. Hát nézzük, milyen is az, amikor egy gyermek és egy édesanya elfelejtkezik magáról. Édesanyám, éhes vagyok, nyöszörögte a gyermek, és az asszony benyúlt a rongyai közé, elővette egy darab száraz kenyeret, letörte az egyik sarkát, és oda nyújtotta a gyermeknek. Miért nem eszed meg magad a többit? Kérdezte az angyal. Hiszen magad is olyan éhes vagy, hogy ma holnap meghalsz. Az nem baj, ha én meghalok, felelte az asszony. Csak legyen, mit egyék a kisfiam. És az angyal ott nyomban meggyújtotta a második gyertyát is, és oda helyezte az asszony szívébe. A gyermek leharapott egy kis darabot a kenyér sarkából, aztán megszólalt. Édesanyám, elhozhatom két kis játszótársamat a szomszédból? Ők is éhesek, és nincs tűz a házukban. Megosztanám velük ezt a kis kenyeret, meg a helyet a tűznél. Az angyal pedig meggyújtotta a harmadik gyertyát is. És odaadta a kisfiúnak, aki boldogan szaladt ki a gyertyával a sötét éjszakába, hogy fénye mellett odavezesse kis társait a tűzhöz és a kenyérhez. És pontosan ekkor érkezett el az utolsó előtti nap, és az Úristen alánézett a földre, és a nagy-nagy sötétségben meglátott három kis pislákoló gyertyalángot. És úgy megörvendett annak, hogy az angyal mégis talált jóságot a földön, ha nem is többet, csak hármat, hogy azon nyomban megszüntette a sötétséget, visszaparancsolta a napot az égre, és megkegyelmezett az emberi világnak. És azóta minden esztendőnek a vége felé az Úristen emlékeztetni akarja az embereket arra, hogy a gonoszság útja hova vezet. És ezért ősszel a napok rövidülni kezdenek. A sötétség minden este korábban szakad alá, és minden reggel későbben távozik. Hideg támad, és befagynak a vizek, és a sötétség uralma lassan elkezdi megfojtani a világot. Mi emberek pedig megijedünk, és eszünkbe jut mindaz a sok rossz, amit elkövettünk az esztendő alatt, és amikor eljön a legrövidebb nap, és a világosság angyala alászál közénk jóságot keresni, egyszerre mind meggyújtjuk a karácsonyfák gyertyáit. Hogy az Úristen, ha alátekint, fényt lásson a földön, és megbocsássa a bennünk lévő jó miatt a bennünk lévő rosszat. Ez a karácsony igaz meséje, fejezte be nagyapánk ott a kandalló mellett, azon a régi-régi karácsony estén. Én pedig azért mondtam el néktek, gyerekek, hogy megjegyezzétek jól, és emlékezzetek rá. Mert ez a mi emberi világunk újra építeni kezdi a Bábel tornyát, melyben egyik ember nem értheti meg a másikat, jelszavakból, hamisságokból, elfogultságokból és előítéletekből, és jönni fog hamarosan az irítség is, a rossz indulat, meg a gonoszság, melyek miatt az Úristen újra pusztulásra ítéli majd az embert. Tolvajlás és gyilkosság fog uralkodni a földön, és ha a nyomorúság és a nagy sötétség rátok szakad majd, akarom, hogy emlékezzetek. Egyedül a szívetekben égő gyertya menthet meg benneteket a pusztulástól.
hogykor egyedül.